Élt egyszer egy szegény ember, s annak annyi volt a gyermeke, mint a hangyaboly. A gyermekek sokszor harmadnapig sem kaptak egy falat kenyeret, oly nagy szükség volt a háznál. A szegény ember azért elindult, hogy valami ennivalót keressen a számukra. Egy erdőhelyen elejbe áll az ördög emberképében, s azt kérdi tőle: hová mész, te szegény ember? Megyek, hogy egy kis élelmet szerezzek a gyerekeimnek, ha valamihez nem fogok, mind meghalnak éhen. Egy tappottat se menj tovább, majd én adok neked egy olyan portékát, amit ha okosan használsz, nem lesz soha szükség a házadnál. Nesze, ez a kicsi dió. Akármit parancsolsz neki, meg lesz egyszeribe. De hát én ezért mit adjak? Én nem kérek sokat, csak azt ad nekem, amit te nem tudsz a házadnál. A szegény ember gondolkodik, hogy mi volna az, amit ő nem tud, de semmi eszébe nem jutott, s minthogy erősen meg volt szorulva, odaígérte. Hazaérkezik a szegény ember a dióval, s kérdi a felesége: hát hoztál-e valami ennivalót? Mert szinte halunk éhen, úgy oda vagyunk. Én hallod, de semmi ételfélét nem hoztam, hanem hoztam egy ritka diót. Ezt pedig adta nekem egy ember, és azt mondotta, hogy ennek a diónak akármit parancsoljak, minden éppen úgy lesz. És ezt miért adta neked? Mert tudom, hogy ingyen csak nem adta. Nekem egyebet nem mondott, csak annyit, hogy amit én a házamnál nem tudok, azt adjam neki a dióért. Na te pogány, mit tettél? Látod, de én most gyereket várok, és te ezt nem tudtad eddig, s eladtad előre. Már feleség, arról én nem tehetek, ennek most már úgy kell lennie. És parancsol a diónak: no te kicsi dió, az én házam népének velem együtt étel, ital, ruházat, s minden bőven legyen. Meglett minden, amit az ember mondott. A háznép olyan jól lakott a legfinomabb ételekkel, ahogy sohasem. A gazda már most nagyobbra akar terjeszkedni, és parancsolta a diónak, hogy neki a kicsi háza helyett legyen egy szép kőháza. Körülötte szép kertek, szép kaszálók, szántóföldek, azon kívül mindenféle marhák. Gazdag ember lett a szegény emberből, s közben megszületett a gyermeke. Egyszer, amikor a legderekasabban folytatnák a gazdaságot, egy este felé hozzámegy két öregember, szállást kérnek tőle éjszakára. Ő adott is szállást örömmel, s jó vacsorát. Azt mondja a két öreg a beszéd között a gazdának: tudjuk mi, hogy az ördög eljön az éjjel, hogy elvigye a legkisebb gyermekedet. Mi azért jöttünk, hogy az ártatlant megmentsük. Fogadd meg a mi szónkat. Mikor lefekszünk, tegyél az asztalra az ablak mellé egy egész kenyeret. Hadd legyen ott egész éjjel. A gazda az asztalra teszi a kenyeret, és azzal lefeküsznek mind, ahányan voltak. Mikor legmélyebben aludnának, egyszer tova éjfél felé, kinn az ablak alatt megszólal az ördög. Hallod-e, házigazda, tudod, mit ígértél nekem? Add ki most, én azért jöttem. E szavakat senki sem hallotta, mivel mind aludtak, de a kenyér megszólalt az asztalon. Csak ülj veszteg odakint, várakozzál egy keveset, tűrj te is, mert én is eleget tűrtem, s várakoztam. Engem ősszel elvetettek a földbe, egész télen ott ültem, s várakoztam. Várakozzál te is. Mikor kitavaszult az idő, akkor nőni kezdtem, s vártam, hogy nagyra nőjek. Várj te is. Mikor az aratás eljött, valami horgasvassal nekem estek, levagdaltak, csomóba kötöttek, de tűrnöm kellett, tűrj te is. Aztán szekérre raktak, egy rúddal lenyomtattak, a faluba vittek, s várakoztam. Várakozzál te is. Ott asztakba raktak, rám tapodtak, hogy ropogtam bele. Tűrnöm kellett, tűrj te is.
Onnan behánytak a csűrbe, valami összebogozott két nagy fával, agyba-főbe, s két oldalba is jól megvertek, de tűrnöm kellett, tűrj te is. Onnan zsákba gyúrtak, malomba vittek, két kerengő kő közé öntöttek, hogy egészen összeromlottam, de el kellett tűrnöm, tűrj te is. Onnan hazavittek, teknőbe tettek, rám töltöttek valami sós vizet, az öklükkel dömöcköltek, gyúrtak, kínoztak engem. És akkor, ami a legnagyobb kín a világon, egy behevített égő tüzes kemencébe behánytak egy nagy falapáttal, de tűrnöm kellett, tűrj te is. Ott jól megsütöttek, még meg is égettek, onnét kitettek, ide behoztak, hogy egy nagy vaskéssel darabokra hasogassanak. Na látod már, hogy én mennyit tűrtem, szenvedtem, várakoztam. Tűrj, s szenvedj, várakozzál te is. Az ördög bizony megcsalatkozott, mert éppen a beszéd végével megszólalt a kakas. És azon túl nem lehet neki hatalma az emberek között, azért hát elfutott a maga országába. Így maradott meg a gazdának a kicsi gyermeke. A gazda megköszönte a két öregembernek a feleségével együtt, hogy a fiacskájukat megmentették az ördög kezétől, s a szegény ember ma is gazdagon él, hacsak a kicsi diót el nem vesztették azóta.